beszéljen suliról, csak ez egy kérdésem van. Amúgy hosszú nap után suliról nem beszélünk, és szokos Krisi 11 videó intro hang. Nos, hát szavaztok srácok, itt Kristóf, visszatértem, én köszönök be. Egy kicsit... Kussoljál be, Franklin. Na, szóval egy kicsit arrébb hoztam a webcamet, mert megnézzük így, ha nem jó, akkor közbe állítunk. Megnézzük, mi merre hány méter, közben ott egy csaj sétál már 51-ére. Ki a passzom csokizgat itt, bazd meg! Mármint, hogy nem beszélünk ilyen csúnyán, de akkor is. Gergő, mi a heti újdonság? Igen. Igen. Amúgy tudjátok, min gondolkoztam? Valami van kétszeresen, azt tudom. Kéne ilyen... Ez egy nagy segítség amúgy. Kéne ilyen bingót csinálni mindenkinek, hogy a másik kettőnek a mondatait. Mondjuk egy ilyen 5 mondat, ami biztos, hogy elhangzik egy GTA felvétel alatt. Az Zoánnál a Gergő mi a heti újdonság. Aha, Gergőnél a igen, mi az üvöltések. Én a Gergőnél azt mondanám, hogy kötlen egy pillanat, mindjárt mondom, hogy... Nem így szokta. Hanem... Hogy szokta azt csinálni, amikor pörög 10 000-re nem ott van? Hát az! Nem! Pörög 10 000. Igazából tök, hogy mindenki ugyanarra gondol, csak mindenki máshogy mondta, vagy adta ki a hangot. De még én is máshogy egyébként, szóval... A tiéd benne sincs? Te nem is beszéltél most? Én is a Gergő utánzó versenyen csak a második lettem. Csinálják egy invite-al itt tényleg? Most tényleg engem kérsz meg? Csinálhatok én. De ennek tudod, hogy van feltétele? Figyelj, szerintem te itt a házban én nem nagyon szabnék feltételeket, jó? Tehát... Most miért nem? Te már eléggé leírtad magadat. Most miért nem? Ja, és egyébként van még egy dolog, ami miatt meg vagyok rá sértődve. Meg vagyok? Na mi? Az, hogy a legutóbbi videós részből, GTA-s részből kivágtad azt, amikor énekeltem. Ne nevess! Oda írtad, hogy megkímélsz mindenkit. Apádnak a faszát kíméljed meg. Nem, úgy voltam vele, hogy 30... Az nagyon mélyen érintett. 30 másodperces... Nem az, hogy kínlódás, mert nem kínlódás. De hogy 30 másodpercet benne hagyni a kibaszott izébe. Közben valamilyen megállt a kamerám, úgyhogy geci jó. Magad is fura volt. Aha, nagyon ügyes. Igen, én is ezt akartam. Hogy egyszerre beszélt, és így... Én azt hittem, hogy ez valaki más akar. Nekem más volt teljesen. Shut your bitch ass up. Elindulna még ma a kibaszott kamera? Egyébként most nincsen ilyen secondary monitorom. Mert adattam Fatárnak, mert dolgozik rajta. És egyébként meg kell mondjam őszintén, hogy zavaró. Nagyon durván bassza az OCD-met. Szóval most, ja, ez van. Ah, igen, jó. Nem! Elnyomtam. Passz meg! Egy tripla fordulást nyomtam, tesó. De most nézd meg, mit csinálsz. Az emberek, Hívhatom bazd meg a izét. Mi? A mentőket. Tesó, ezt te basztad szét. Dehogy? Ez te voltál. Igen.
Tudtátok, hogy a Strepsilsnek a dobozát le lehet úgy takarni rajta a betűket, hogy azt lehessen olvasni, hogy Stepsis. Igen, meg olyat is lehet csinálni, hogy Pills. Hát jó, de az nem vicces. Tényleg nem? Nem. akkor mi a faszért rögsz rajta? Hát, hogy milyen buta vagy, azon nevetek egyébként. Na meg hívol, légy szíves, és Nem. ne rosztoljál. Muszáj vagyok már, most érted? Most nem bírsz már magaddal, én azt látom. Miért? Hát rendezel egy HB-t nélkülem, meg ilyen. Gondoltad, hogy érdekel? Éha. Jó van, tesó, jól van. Jó van. Kész, el is tűnt a csávó. Ja nem, azt hittem dobott egy hátast már. Amúgy dobtam, de az Életed legjobb és legeredetibb poénján, igaz, Krisztus? Ugye? Aha. Na, visszatértem. Aha. Ja, Yes, nincs valami csillezős dolog most Back egyébként. again. Movies back. Kristóf, Mi az? úristen. Kecére laggolsz. Az... Aha. Ja, nem igazán töltött be ez az egész. Itt a föld Vegyetek már új gépet amúgy. a föld fölött mentem. Basszomat csináltok már. Jó, hát én felveszek, tesó, hát most az most kell, nem? Hát lehet nem kéne, lehet hogy úgy be kéne jelenteni, hogy köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok a karrierünk során. De most becsődölt a cég. A NAV már kapcsolja el, tudod, az áramot. És ennyi volt, bazzeg, nem térültek meg a befektetések, Ja. ennyi, kész, köszönjük szépen. Bankok További jó életet kívánok. Ja. Jó napot! Elnézést! Legyen ház, legyen kaja, legyen pia. Szia. Jó napot! Jöttem a Porsche-val, leparkolja nekem? Itt Lehet. a kulcsa. Köszi, hello. Köszönöm, Jöttem. köszönöm, hello. Még gyorsan tetkóshoz akarok elmenni. Uram! Elnézést, arra van a parkoló? Aha. Hát de ez itt milyen parkoló, csókolomsz? Ilyen parkoló, szép jó napokat kívánok. Ajjaj, a picsába! Kis köcsög. Most ne szálljunk már ki még. Ja, ott van. Már szerzünk hozzá egy trailert valahonnan. Oda né. Aha. Ugye? Nem működik ez az autó. Azt a Megvan kurva. hit. Ja, de lehet, hogy mégis. Nézd meg. Hát amúgy működik. Valahogy. Csak a szakos. Húha! Ez egyből 3-as körözés, tesó. Hogy Azt a áll a kurva körözésünk? Kegő. Vannak ilyen random eventek elvileg a mapon. Azok elvitték a kocsimat. Igen. Pillanat. Fel tudok állni rá, nem? Tényleg? Mindjárt De feláztam ezt mondom, máshogy. fel tudok rá állni, igen. Ja, felülni, így. Azért ez mondjuk egy kicsit freestyle-os, tesó. Ó, és átmászott, azt láttam. Aha. Hülye, ezt hogy csinálod?
Nem tudsz itt ott egy minigánt is kezedbe venni, vagy valami? Iszom a kőbambit. És csak így menni, figyelj. Hallod, Zolán, te lennél egy kőbambira? Egy kőbambira. Az most nagyon jó. Most nagyon jönne? Lekötné a savat. Azt, Micsoda? azt a geci. Nekem most nagyon belaggolt ez a cucc. Micsoda? A Hát igen. GTA. Lefteltem? Le is lepteltél, aha. Jó, akkor be is fejezem akkor a feladatot. Mondom, itt szerintem lassan véget ér a karrierünk. Amúgy vegyem fel a Szerintem- Vegyem fel a Jägermeisteres szemüveg, mármint hogy szponzis, nem szponzis, nem szponzis szemüveget? Parti szemüveget? Hát később ilyen szar minőségű videókon ne várt, hogy valaki szponzorálni akarja majd a videóra. De szerintem valami kis manufaktúra állítom már akart volna írni csak. Hát te soha hallod? Szerintem hozzánk egy márka se adná az arcát. Amúgy lehet. Előferdül. Jelenleg még nem. Még nem? Aztán ki tudja mi... össze azt a lónak a faszát. Ja nem. Ki kéne lépjek Lehet ilyenek se. Ki kéne lépjek akkor a gecibe. És megy a TikTok egyből. Mi hol? Hát valakinél. Semmi közöm hozzá. Jó van, bazzek, hát mondom, most lehet. Na. Alatt Gergő amúgy ma. Tudod, hogy mi volt? Na? Ültem a gép előtt, és megvakartam a szememet. Annyit néztem, hogy kiszáradt. És véletlenül úgy vakartam bele a szemembe, hogy a kontaktlencse úgy mozdult el benne, hogy így kettébe hajtódott a szemembe. Igen. De esküszöm, olyan rossz volt, így full homályosan láttam tőle, megborult az egyensúlyzavarom, mindenem. Hugomhoz mentem oda, hogy hallod, nézd meg, hogy hol van a szememben. Segíts már kiszedni, mert ez nem állapot. Konkrétan megvakultam tőle, de amúgy semmi extra. Igen, én már láttam. Miért? Mi a fasz, hogy láttál volna? Mi vagy te, orvos? Hát nem, de neten. Igen. Uh-huh. Azt nézted be aznak, hogy valakinek kivágják a szívét. Hát nem, csak láttam, hát nem tudom. Láttam, hogy mit tudom én, kivettek egy szívet, és akkor az a dobog magába, így ennyit láttam belőle igazából. Hát na jó, oké, olyat már én is láttam, de... ne. Én azt nem tudtam, hogy hogy bele tudnak rakni egy másik szívet, és akkor akiből kivették, úgymond, az még él. De. Sőt, olyan is van, hogy nem is dobog a szíved, azt mesterségesen pumpálják, és úgy élsz. De jó, de az más, nem? Hát mert rád kötnek. Hát de úgy, hogy például ilyen... Hát most gondolj Igen, bele, de most hogy ilyen mások- mobilszörön, Ja. tehát érted, és itthon vagy, nem dobog a szíved. Ja. Hát nyilván más, de... Ja, mi olyat tudnak csinálni, hogy itthon vagy nem dobog a szíved, és valami keringteti benned. Aha, de mondjuk az elég ritka egyébként, de tudnak. Új, bazd. Ez már... Iron Man vagy. Aha. És akkor olyan, amikor mit tudom én, lemegyek edzeni,
akkor végig 75-ös pózisra be vagyok lőve, aztán nem fáradok. Nem tudom, hogy ez hogy működik. De most gondolj bele, kiveszik a saját szíved, aztán beraknak egy újat, amiben tök más, hát nem tök más, de más embereknek a szöveteiből áll, meg mit tudom én. Ezt hogy fogadja el a Igen. tested? Ez elképzelhetetlen, nem? Hát van, hogy nem fogadj. Hát mondjuk a szopás. Az mondjuk nagy baj. És akkor mi van? Visszarakják a régit, vagy mi? Mi van? Nem, most csak gondolkodom, nyugi gondolkodom. De nem Hát tudom. olyan csöndben vagy, hogy nem hallanál. Hát mert nem vagyok orvos, én erre nem tudom a választ, akkor baj van, azt tudom. Akkor kell Arra talán egy gyorsan igaz, én egy is másik. gondoltam. Kell talán gyorsan egy másikat. Ennyit. Vagyok a Ambulance! Where the ambulance? Why the man body still right there? Ain't supposed to be laying there. Damn ambulance! Szép, 5-ös. Köszönöm szépen. Igen, jó a playlistnek a neve. Hát most nem mit hazudjak, ezt írták az éjjábra. Ilyen többet valószínűleg nem lesz, de hát... Igen, ez valószínű. De hát figyelj, Pulcsimon egyébként a izém van rajta, a tüdőszűrű leletemnek a képe. igen, Előről meg hátulról. Nézd Ja. meg, tesó. látom. Ó, bazd Jó, meg, ez nem? nem este van. Ó, azt is be kellett volna. De hát noon volt beállítva, nem? Hát de bassz meg. De az Ja egy nem, este. igen, aha. Night-ot akartam volna mondani. A Night-ot akartam volna mondani, nem noont. Mondtam, hogy nem neked kéne ezt a szart izébe Jó, nem lecsölni. érdekel, bazd meg, most már jó lesz ez, bazd meg, faszom. Így- Nyilván a gecit nem érdekli, de akkor is látod. Így is vicces. Erről beszéltem. Csak azt akartam szemléltetni. Miről beszéltél, ha? Semmiről. Aha, amúgy by the way, itt kicsit bajok vannak. Hát igen. Azt a kurva milyen robbanások vannak. Só, lófasz. Hát, igen, Zalán. Meg kéne tanulni játszani. Geci! Hát nem akarok. Nem jó! Aha. Ügyes. Jött egy fekete busz, Geci. Úgy. Nem is igaz. Fekete busz. Hadd fordítsam meg. Hogy néz ki Gergőnek az arca? Fúj. Kristófnak az a monkája. Monkey! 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 Monke. Pumpkin! Tudod, mit kéne innunk egyébként? Egy pumpkin spice latte. Pumpkin! Igen? Aha. Szerintem Én meg sose egy... ettem egyébként szerintem. Szerintem meg egy eszpresszót. What else? Ittatok már olyat egyébként? Itt már nem. De vagy nem szoktam kávét inni. Gergő ilyen buzis. A Discordodat is újraindíthatnád, vagy nem tudom, mert Mert? Az nem fog segíteni. nem éppen a legjobb, tesó. Tesó. Te, sika. Majd venni kell egy új gépet. Az Lehet biztos. tényleg az anti-cheat terheli rá ennyire? Szerintem, Hát... Terhet. Számít itt már. szerintem terhelheti annyira, hogy Gergőnek az már nagyon visít a gépe attól. De eddig neked nem volt szar, Kristóf. Most érted? Most... Figyelj, akkor is belagol a GT, hogyha a Spotify-on
Számot cserélek. Akkor tényleg gondolkozzál el egy új gépen, mert ez már tényleg nem jó. De érted? Nyomok a következőre és így laggol a GTA, mert tölti be a következő. Szia Zalán! Mit állsz ott? Most gondolkozok, tudod? Ne gondolkozz. Nincs min. Az életet már megfejtettük. Csak a... Mi szerint? Ajjaj. Csak a izé. Csak a kristály. Egyrészt csak a kristály, meg a izé. Csak a... Csak a gambling. Bassz meg. A Hasbro... Úristen, hát... Konkrétan hozzám ért egy autó, és olyan sokkal jött. NEM! Ez kurva jó volt! Nem! Ez utolsó vészkiáltás. Mindenkinek 4-esre végződik a szintje. Hát ez egy... Coincidence. jel. Coincidence, tesó. Nem bosszol fel, hogy ez konkrétan egy kibaszott egyenes. Még bazzeg. Ja, nem. Ladies and gentlemen, we got him. Mi történt? Azt hittem, hogy egy egyenes, de nem. Jó van. Ajánltok, én a dudát nyomtam Betlen a kezdésnél. Az ügyes vagy, tesó. Az baj! Az kurva nagy baj! Attól még lehet cseresznyi fa is. Az baj! Az meg! Mind a ketten! És egyből Ne első. bassz fel! Néznek, pedig én direkt kikerült a... Aha, direkt kikerül. No mercy. Hát a rámpa kocsival. Ja. Én sem mentem, amúgy nem tudom miről beszéltek. Aha. Ti jöttetek felé. Én is azt mondanám, igen. Mi? Az szép. Mi? Az szép. Ne. Végé. Az meg. Woohoo! Nem. Ez a baj, hogy még van egy kibaszott kör. Mi a fasz? Annyi, nem áll. Még megfogadtam. Ne. Mi? De basszus. Nem értettem, miért nem adta be. A kurva anyátok! Gyerünk, még van. Hogy utána van. Easy, tesó, easy. Nem! Ott vagyunk. Megint megjöttünk, csókolom, és itt egy wallride. Aha, az problémás lehet is. Jó. Easybe, sima. Az viszont tényleg probléma. Nem! Elhitte. Jaj, de elhitte. Az baj! Az baj! Karma! Temetésemre majd eljön Zolán.
talán igen. Azt mondja, talán! Azt mondja, talán. Milyen geci kedves vagy amúgy. Majd, hogyha meghívsz a... Az szép! Azt a kurva mi volt Egy helyben ez. maradtam. Egy helyben maradtam. Leragadtak a lábai, tesó. Rágóba léptél. Rágóba léptél. Ez elég fájdalmas halál lehetett. Ez biztos. Most nem akarsz kell izé venni. lenni. A playered, nem? Ha most nem. Csak most nagyon koncentrálok. Szia! Ez mit csinál? Nem tudom. Vagy akar éppen baszni. Ne, kipörögnek! Azt hiszi, hogy mi van Azt hiszem, hogy mi van az ja. Literálisan. Literally? Amúgy. Szia! Azt a geci amúgy. Vadulj meg. Azt se látom, hogy hol vagytok. Az baj Ez lesz. baj. Oj, Azt hogy élted túl? Nem, mint hogyha probléma lenne, hogy élted túl. Simán, hallod? Nem Felrobbanok. Most, aha. Easy. Fordítottunk. Nitrozni, aztán beleállt a fartba. Geci. Hihetetlen. De amúgy ez hihetetlen. Az úgy nézett ki, hogy 0-200 ilyen fél másodperc, vagy 200 0 még fél másodperc. Nem létezik ilyen autó, tudod? Igen. De Gergő bebizonyította, hogy de, létezik. Gergő meghazudtolja a fizikát. Ja. Fizikát meg önmagát is. Joló! Ne! Na most ki? Most ki? Fakussaja. Nyilván én haltam meg, nem szóval. Ő nyert. Igen, de meg én nem is haltam meg, mert már pont beadta. De hallod, úgy voltam vele, hogy jóló, én itt nekem most le kell lőnöm. És sikerült. Na jó, akkor most szépen lebasszuk a izét, fejecskéjét, mert most már elkanászodott nagyon a kis köcsög. Amúgy ez komoly volt egyébként. Szett félretéve. Komoly volt? Aha. De ne tegyük félre a viccet, mert az nem jó. Téged teszlek mindjárt félre. Adom. Mint a befőttet. Aha. Rakja már el télire, mint a befőttet, létszű. Az kéne amúgy most nagyon. Akartam is mondani neked. Geci, én nem csak... Az szép Szép volt. volt amúgy, igen. Tényleg az volt. De amúgy nem ilyen, az nem én voltam. Hát az én voltam, mert én rántottam rá. Mármint, hogy nem úgy. Tényleg. Tudod, na és akkor most jön a Pornhub intro. Megint. Milyen megint hallod? Már 10 része nem volt, vagy nem tudom. Jó, mondom én, hogy jó lesz az a rész, jó lesz az. Jó van az. Jó van ez így. Sok minden volna. Hát az... Megyünk egy kocsival. Menjünk már, tesó. De az a baj, hogy... Mi? Ne. Gyere ide erre az oldalra. Nem tudunk. Mert? Szerintem nem Honnan tudunk. tudod? Szerintem De amúgy be tudunk szállni, de hogy először át kéne mennünk. Hát gyere erre az oldalára, itt megválnak. Úristen! Fél lábbal már nem voltam. De hogyha miattad veszítjük el ezt a roundot, Nem jól jobb klikkem, what the fuck?
mehetünk. Nehogy kilövöm a sofőrt. Ugye? Azt mondom. Kilövöd a sofőrt. Én lövök, vagy nem tudok. Basz. Az baj. Ki halt meg? A sofőr Én. halt meg? Én. Aha. Erőnk, Ah. ott van, és megint ugyanaz. De most Ah. te nem estél le, nem? Leestem. Ja, basz meg már. Ugye? Hány körös? Nem tudom. Azt hiszem 3. Na nézzétek, Pistóf, azt láttad ezt, hogy milyen színű ez az autó? Ez hülye, geci. És gyere nekem, bazd meg! Hogy kell, melyik a stukkeres gomb? Nincs. Az baj. De hát ugye ezen fal van ezen a pályán, ez... Szar. Itt vagyok. Jó, hát egy Üdvözöllek. hosszal le vagy maradva. Látom fél perccel. Zus. Tesó, nem jelent semmit a fal, azt jót, nem jó. Easy. Easy, eddig vezetünk. Easy rider, öcsém! Easy rider! Gyere nyugodtan. Alright, so semmi 3, 2, 1, and scammer gets scammed, buddy. That's what you get. You're not getting. baj. Na most mi van? Most mi van? Na most mi van, kis kicsi? Ez baj! Ez kurva nagy baj! Na most mi? Ó, baszolj meg! Basz meg, amúgy... Nem! Kurva életbe! How to lose the first place! Bye, Kristóf! Ó, Istenem! Vadulj meg, gyöngyös! Ez nem volt egy teljesen átgondolt ötlet. Nem. Ez egy ilyen pánik ötlet volt. Ez bajsz. Bajuszos. Az jó. Na, most már lehet hallani? Aha, Most már lehet szerintem. Eddig miért nem lehetett vajon? nem tudom. Tudom. Érdekes. Úristen! Hát én most ide ragadtam. Menjél! Az kurva nagy baj! Nem jó! Mi? Nem! Picsába. Istenem. Dupla szélárnyék. Na bassz meg! De hogy kifordultak mind a két. Igen. Nem már, bassz Hogy meg! egyből így. Basz meg! Tudta, hogy ez lesz. Úristenem. Né! Jó reggelt kívánok! Leküldtél! Scammer. Nem jó! Vájassam. Nekem is. Nevetek. Mondom, hogy jó. De már megint megállt. Ez a fos. Mi? Jobbra húz ez a szar.
Most már balra. Hát Kristóf, ez sok sikert. Ez hogy fogás? Hát a Kristóf nagyon sehogy. Megoldja! Elmentél a Laci? Mi történt? Hol vagy? Azt a kurva! Mi a fasz? Mondhatni átmentünk rajta. Ja. Nem mondhatni, tényleg átmentetek rajtam. Mondjuk az visszafele baj lesz. Figyelj, becélzom a kettő kerék Amúgy a közötti kettő részt. között el lehet menni. Bazd meg. Néda. Hogy fönnökat. Hát testvérem, te nem mész sehova. Betolatok ide. Á, jó az. Várjál, ezt most itt ki kell találni. Hát, Broszki elváltotta a kettest. Hát, Engem nehogy lelök! És lelök, bazd meg. És lelök. Megölöm. hát semmit nem érek ellene. Hát én se. De és engem még lök tovább, bazd meg. Na most gyere ide, te kisköcsög. Nem jó az, hogyha itt repülgetsz, te. Büdös köcsög. Jössz, mint egy emós, bazd meg. Vörös hajú emós. Trombózisba estél, Gergő? Eléggé trombózisba estem. Hőkövetőssel lőtted? Aha. Egyébként az... Na többet, de az szép volt. Majdnem saját magamat. Ne. Az bajuszos, az bajuszos! Sziasztok! Szia! Szia! Csá. Szia! Cső. Basz meg! Pedig dobtam volna egy granyót, hogy felrobbantsam a rakétát, tudod, ilyen jó kis filmesbe. Everything okay back there? Média szakos emberünk. Problémád van vele? Nem. Akkor jó. És médiaszakos. Valami olyasmi. Ah. Gergő, most azért tudod, hogy meg leszel cipőzve, ugye? Vagy mi? Ez a kettő lehet. Az is. Ez szép volt, tesó. Az szép volt, az nagyon gratulálok. Mit történt? Felrobbantottad a Zalán, felrobbantottad a Zalán, meg magadat. De mi nyertünk, mert én fennmaradtam. De ezt vissza kéne majd lassítani, mert szerintem pofán dobtam a gránáttal. Nem tudom, mert... Egyébként én is lőttem. Ja! Szóval biztosra mentünk. Szerintem itt azért konkrétan dobtál egy sticket, én meg belőttem egy rakétát. Igen, az lehet. Hogy Kristóf, ezt felvetted? Mert vissza kéne akkor lassítani. Nem, bazd meg, nem vettem fel, de felvettem. Tudom, hát annyi mindenről lemaradsz, hogy... Mi? Igen! Ki nem kényszerített hiba. Lenne egy kérdésem. Na. Te buzi vagy? Te ezen a pályán runnerként már eljutottál a tetejéig? Nem. Szerintem egyszer igen. Vagy kétszer. Szóval Volt, hogy fordulj ezt meg. már megnyertem, azt hiszem, vagy nem ezt nyertem meg? Melyiket Ez nyert? volt az őszinte reakcióm, hogy hozzám szóltál, látod, Kristóf?
Akkor jó. Nem tudom, melyiket nyerted meg amúgy. Akkor szomorodj meg, Zán. Ja nem. Látod? Ez amúgy a videón végig futó beef amúgy. Ja, nem baj, most egy ilyen epizód is kell. Amúgy igen. Az El nem hiszed, mi történt. Bífelések. az lesz a címe, hogy a nagy bífelések. Ja. Zalán kilép a csapatból? De ez hülye. Bulvár. Állítom, ezt holnap a Bors lehozza. Azért annyi embert nem érdekel, amik is... És a GTA sorozatos karriered, vagy mi a faszom ez? Úgyis mindjárt vége van. Dehogy van. Igen. Másrészt azért van, amikor 150-en nézik. De geci ügyes vagy. Egyébként, amúgy az elmúlt néhány videó, amúgy az kecsinyolt ment, az ilyen 120 plusz megtekintés. Ja. Hát mert azt Jó csinálta, cím. amiket mondtunk. Ja. Mondtál? Te semmit nem mondtál, Gergő. Dehogy nem. Mit? Hát nézd vissza a videókat, hát ezeket mondtam. Mit? Mit mondtál? Zalán mondta azt, hogy adjak full... mi az? Hát a Mr. Clickbaites. Bakkert... Mr. Bakker! Mr. Bakker! Hát de te mondtad így. Miss Baker, nem Mr. Tesó! Nem fasza van! Ez nem esett le? Jó, hát fáradt vagyok már, hát ez van. Mr. Bakker! Azért az komolyan megy. Gergő, te vagy a Mr. Bakker? Ez a Skillőjem. Kristóf. Amúgy igazából, nem. Hol találtál őt? Nekem is olyan. Amúgy Bakker az ott volt olyan? 2, vagy Gyalekik útsó pálya. Szevasztok! Gyalekik. Most itt elmegyek a konyhába, itt foglak hagyni a kamerát. Nézzétek, hogy van-e valami paranormális jelenség. Ez itt a konyha! Ez a Terike szobája! Ez anyué! Ez a anyué! Geci. Ez a anyué. Ez a Kristófé! Igen, ez az én szobám. Hol gecis az ágy? Nem is igaz. Nem. Nem. Ez az Angilali házunk, ez az Angilali, ez a Terike szobája, ez anyué, hűtőben van minden, ez a konyha, főztünk, mert csak azért, mert azt mondják otthon, hogy nincs mit tegyünk, leves gazdagon, tojásleves gazdagon. Nem emlékezek. Azt a geci! Valaki repült. Senki nem repül. Senki, tesó. Senki? Senki. Hát akkor csak Mi ez a... Új, életben van! Micsoda? Nem tudom, ne kérdezz. Én fennmaradtam, tesó. Én is. Ja? Nem láttad? Ez volt Nem. benne a durva, hogy nekem szállt az ember. Vagy a te nézetedből nem maradtam fent? Nem, én nem láttam senkit ott a platformon. Hát akkor itt már játék se tudta, hogy mi van. Ja. Hú, ez kemény lesz most így ködbe. Amúgy igen, ez tényleg kell már a kontroller. Neked adok egy ilyen 30 másodpercet nettó. Shut your bitch ass up.
A few moments later. Oha! Vissza kell mennem repülőért. Mi a fasz? Adja. Mi? Mi? Utolért? Aha. Tík. Azt hittem, hogy Te nem nem fog. halsz meg. Kiugrottál, vagy mi van? De Zán egyedül maradtál. hát mondtam. De igazából... Állítottam el. De igazából nem is azért, mert de lelőtte gecibe, nem azért, mert én basztam volna el. Illetve jó, én basztam el. Keményen eltalált. Szerintem itt valami... Még bír. Itt valami cheater geciség van. Hát, megint bekapcsolt a cheat engine. Hát amúgy ki tudom kapcsolni a ruhámat. Azt hittem, hogy a cheater... L excuses, right hand on the Bible. God can strike me down if I'm lying. That motherfucker's cheating! Take my word! Azt a geci, a kirázott ideg, olyan közel voltam az oldalához. Kirázott a ideg. Az komoly. Ott is van. Csókos. Actually the end a izénél. Ja, végig van a playlistnak? Aha. Hopp, jaj, de ki nyerte a playlistet! Nem, mint hogyha ez egy olyan nagy dolog lenne, hát ez egyértelmű volt, hogy ezt a playlistet nekem kell már nyernem. És még mit akarunk csinálni amúgy? Hány óra van? Mindjárt elfogadom. Fél 12. Fél Elszaladt a mentő? 12. Ahogy mondja. Szaladt a mentő. Majdnem azt mondtam, hogy elfogyott, de rájöttem, hogy ez nem értelmes. Hát végül is, miért ne? Miért is az elszaladt, az... Mentőre. Mondjuk belegondol. Mentőre az kicsit érdekes, de oké. Hát miért most mondhatod azt, hogy... Jó, tudom, értem, nem kell mondani, jó, De értem. ne értsed! Mi akkor legyek sík hülye, geci? Igen. Sem álltál volt tőled már most. Ez csúnya Azt volt. tetszik ez a beefesebb. Ez csúnya volt. Akkor most mondhatok? Már tudod, van az a videó. Amúgy most ez hogy jött? Én ezt most erre nem is emlékszem, hogy most... Ez hogy alakult ki, hogy most beef folyik köztünk? Hát a jövő hét izé. Én most... De várj, ez csak akkor lágol, ha kiszállok a kocsiból, vagy nem? Ilyenkor nem bánt. Levitte a Porsche ajtaját. Geci. Nálam nem látszik. De nálam sem látszik a mapon, de itt van. Dikaz! Szállj ki, Kristóf, szállj ki a kocsiból. Azt a kurva! Ez engem akar. Követ. Nem, ez engem akar. Kristóf, vigyél innen! Ez engem akar. Kurva anyád! Ez engem akar. Jó. Várjál. A kis buzi. Nem jó, felebb fordulunk. By the way, én missionbe vagyok, vagy hát izében. Az... És kajakra ez egyen lejjebb van. Igen. Mondom, én missionbe vagyok Ez éppen. már elnézést, most megy a taxióra? Aha. Van. Ez sok lesz.
Miért megyünk át ennyi hídon? Nem akartam átmenni ennyi hídon, de... Tetszik tudni, Los Santos szigetekre épült. Igen? És ezt ön hol hallotta? Én? Valakinek a stand-upjába. Aha. Szerintem kap. Na, valószínűleg. Ezeket a mexikánsokat még le kell lőni majd egyszer. Most itt nálunk vagy tűzjáték van, vagy lövöldöznek, ezt általában nem lehet eldönteni. Igen, ez nálunk itt szokott néha menni. Vagy papuccsal vernek valakit, még az se zárt ki. Hát az egy jó nagy papucs. Geci, de miért jössz nekem? Milyen ideges! Elintézzem, Kristóf. Gyere nekem tényleg, Geci. Kurva anyád. Kész, elintéztem a konfliktusotokat. Kurva ügyes vagy, mert még a 10 000-et is begyűjtötted. Ó, és egy banti is volt a Kristófon. Ennyi. Csókos. Azt a geci. Azt azért klippeljük ki majd. Mehet is fel a TikToksra. Mit csináltok? Gergő éppen, nem tudom, faszkodik. Álljál le! Állj már le! Állj már le! Annyira nincs kedvem most ezzel foglalkozni, Gergő. Mivel? Geci, téged lelőni. Valami küldit csinálsz, hogy mi van? Igen, bazd meg, ezt 5-ször elmondtam már. Várjál, megnézem, hogy találok-e. Vagy amúgy valami chilles küldiket is csinálhatnánk. A küldírő volt eszembe. Geci. Az jó. Basszom, jó, nem lett vége a Na mi az? Hát semmi. Ne törődjél vele. Ne is törődjetek. Kidobott? Milyen kidobott? Nem. Jaj, visszanézett szépen a felvételen. Megöltetek? Azt komolyak vagytok. Közel, most vagyok. Jaj. Amúgy szerintem nem lesz vége a küldőnek, nem? Nem. Gyere, gyújts el fel, bazd meg tényleg. Szevasztok. De hogyha a kocsi... Basz! Bakker. Ajaj. Víköl. Az ügyes voltál. Az ügyes volt. Ups. Na Később mindegy. érkeztem egy másodperccel. Ups, nem így akartam. Ez komoly Na, vagy. most a rendőrségről kell hozni. Ez mi slide? Jó a színe az autódnak. Köszi. Kedves vagy. Ilyen Miami. Igen. Ja, mert gondoltam, hogy egy ferkát azért kéne ilyen Miami-ra Ajaj. rakni. Semmi. Amúgy baszeg fél HP-n van ez a szar. Ha nem, kibaszta. Az még nagyon sok. Ja. Az jó?
Most tolatnunk kell egy kicsit. Még egy kicsit, várjál. Ne gyere belém, köszi. Záróvonal. Aha! Ne már. Igen, apa fej. Cinematikusban lehet menni a nézet. Amúgy kurvára nem. Az szép. Mindegy, hagyd a picsába, ő már nem jön velünk. Vége lesz a küldőnek, vagy nem? Aha. Hát Nem. Gergő küldi énnek. Beférek? Beférek hát. Ma este senki nem szól ránk. Easy. Sziasztok rendőrbácsik, nem engem kerestetek by the way, egy olyan 5 másodperce. Gyere már. Majdnem sikerült. Az igen. Telibe ráállt az F40-re. Misszió pazd. És mi a verseny lényege, vagy parasúti, vagy érted? Hát kiugrasz, az parasútolsz. Press space to dive. Aha. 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 Igen, Ne, apa. Ne gyere nekem. Igen, apa fej. De amúgy te se akkor már, létszi. Juha. Az baj lesz. Aha. Én már elmentem mellette. Én is. Mi? Emellett is elmegyek? Az semmi. Meg vagyunk jövőve. Hűha, az elég komoly pontok. Mennyi ponton lett? 270. És neked mennyi van? Kristóf. DNF geci! 2. Első. 2 ott van! Én DNF-eltem. De amúgy ez Kértem nem a tudom, hogy körből. számít, hogy leesel és még a karakter sétál pár métert, és azt számítja, vagy tényleg ahol leérkezel? Nem tudom. Tényleg ahol nem, ahol kifut. Hát baszki. GTA 5